Az éles szemű látogatók már felfedezhetik a Nyíregyházi Állatpark Viktória házában a császárbajszú tamarin ikreket, habár meglehetősen egybeolvadnak anyjukkal. A felnőtt állatok is csupán 300 grammot nyomnak, és mindössze 25 cm hosszúak. Eredetileg Peru, Brazília és Bolívia erdőségeiben csoportokban élnek, és főképp a magasabb fákon mozognak. A császárbajszú tamarinok az úgynevezett karmos majmok közé tartoznak. Elnevezésük arra utal, hogy a hátsó láb nagy ujját kivéve az összes ujjukon karmok nőnek köröm helyett. Apró termetük miatt az ágakat nem tudják ujjukkal átfogni, így éles karmaikkal kapaszkodnak a fák törzsén, valamint a fakérgét karmaikkal megsértve jutnak hozzá a növényi nedvekhez. A Nyíregyházi Állatparkban a két apróság világra jöttével 8 fős lett a császárbajszú tamarin csapat. A kackiás bajusszal rendelkező tamarin ikreket már a látogatók is megtekinthetik. Őrült tempóban gyarapszanak egyébként, és éppen ezért az anyának most már hatalmas testsúlyt kell elbírnia, hiszen a kicsik összesúlya körülbelül akkora, mint egy felnőtt egyedi. Éppen ezért az anyaállat sem bánja, ha olykor a csapat többi tagja átveszi a kicsik hordozását és tehermentesítik őt. A felnőtt tamarinok mindkét ivara tekintélyes méretű bajusszal rendelkezik, és a hasonlóság miatt II. Vilmos császárról kapták a nevüket. A faj felfedezésekor 1907-ben még csak elejtett példányokat ismertek. A hosszú, lelógó bajuszt a preparátorok felfelé kunkorították, mivel azt feltételezték, hogy a bajusz vég felfelé áll, csak úgy, mint a német császári. A tévedésre néhány év múlva jöttek csak rá, amikor élő példányokat is láttak, az állatokon azonban rajta ragadt a császárbajszú tamarin név. A karmos majom féléket, így a császárbajszú tamarinokat is régebben tévesen a sárgaláz és a malária terjesztőinek tartották, és kíméletlenül írtották, valamint nagy számban fogták be kutatási célokra. Napjainkban élőhelyeik pusztulása veszélyezteti leginkább őket.